Szavasz Levente, sétálok a lottózóba. Vasárnap dél van most. Azért jöttem sétálni, hogy tudjak neked videót csinálni. Itt volt a leégett faháza sarkon. Nem tudom mikor, tudja a fasz. Úgy megnéztem a régi YouTube videókat, és azt vettem észre, hogy annyira nem jó minőségűek az iPhone videók. Nem tudom miért. Ezért tegnap csináltam GoPro-val egyet, azt ugye már fel is tettem. Nem tudom. Ez itt a Derék utca egyébként. Hogyha így megyünk kifele, ugye ott van a Lidl. És hát ennyi. Majd hogyha kijövök a lottózóba, csinálok, mert így már megyek befele a üzébe, forgalomba, aztán ne nézzenek már hülyének, hogy kamerázgatok, meg videózgatok, oké? Na, mindjárt jövök. Cső! Na, hát akkor jövök visszafele a lottózóból. Ugye itt a Derék utca, amit az előbb is mutogattam. De most mutogatom magamat. Nem. Na. Hát újat nem tudok mondani, Petrahoz megyek majd 2-3 óra fele. Ugye, ahogy mondtam, az előbb dél van, most már 4:45. Azt ennyi. Kedves Levente. Ez az új, ez a póló meg új basszus, azt olyan hamar bele tudsz izzadni, főleg ilyen jó időbe, ami még most van. De hát, ja. Nem kezdem el mutogatni a hónapot, hogy beizzadt-e, de elkezdem, és igen, egy kicsit igen. Na mindegy. Új a póló, hát könnyen bele lehet izzadni, ez a lényeg, ezt most már tudjuk. Ok. Ahogy mondtam az előbb, ugye nem annyira jó minőségűek ezek az iPhone videók. Nem tudom, hogy mi a fasz baja van, de például egy GoPro-t össze se lehet hasonlítani ezzel, mert tényleg rontja a minőséget az iPhone. Nem tudom. Na hát ez egy rövid kis videó lett. Vasárnapi bejelentkezős dolog. Azt ennyi. Na, szavasz Levente innen Debrecenből, és most már lassan a Kishegyesi útról. Mert itt vagyunk a Kishegyesi úton. Ugye Szotyori utca, és ott lentebb meg már jön a lakás. Na szavasz! Ismerős a környék. Ez már a Kishegyesi út. És a régi mamaház. Itt pedig mi. Na, hát hazagyűjtem Levente, akkor most már tényleg elköszönök. Vasárnap 2015. szeptember 19. dél fél 1. Az a baj, hogy nem lehet kívülről nyitni ezt a szarkaput, képzeld el, ezért be kell nyúlni, és várjál, mutatom, és csak így lehet kinyitni, hogy beleteszed onnan a zárba a kulcsot, és így elfordítod. És így tudok bejutni. Jó mi? Jó szar. Mindegy, most ebben vagyok, az a lényeg. Úgy bejöttem a kapun, mint a bevándorlók szerb-magyar határon. Itt egy zsebi, zsebike. Jó, na.